is megtalálnak mindenféle cégekkel, körülbelül a 90%-uk scam. Na én arra 10%-ra gyúrok rá. Kemény, amúgy már ezen a héten szerintem hát ilyen 15-20 céget már így átcsekkoltam. Abból 2 vagy 3 maradt még, ami így úgy mondom, hogy folytatjuk a mélyebb ásást. Lényeg az, hogy ennél a cégnél is körülbelül egy 2-3 hétig tartott, mire így elmerültünk benne. Ugye ez az lényeg, hogy érjük el a vezetőket, nézzük meg, hogy hol van bejegyezve a cég, megfelele a különféle olyan dolgoknak, ami hát találkoztunk már régebben ilyen Questor, meg stb. Cégekkel, ami akár az adózással kapcsolatban, akár minden mással, tehát hogy piramis, nem piramis. Ezeken jó, ha végigmegyünk, és én úgy láttam, ez persze szintén nem egy befektetési tanácsadás, hanem ez az én saját véleményem, senkire nem mondom azt, hogy rakja be ide a maximális tőkéjét. Én úgy gondolom, hogy ez átment a rostán, és bele is fogok menni, hogy miért gondolom ezt így. Ugye maga a cég az januárban lett beegyezve, Ausztráliába amúgy, és szépen lassan így Európába kezd elterjedni. Magában ez a forma október közepétől működik, így készen a weboldal, minden egyes túljával, equipmentjével. Maga, amiben szépen belemegyünk, pillanat, hogy kereskedéssel foglalkozik, van egyfajta befektetés, ezt crowdfundingnak nevezik, ami azt jelenti, hogy egy közösségi finanszírozás. Többnyire mindig ilyen cégekkel foglalkozok, ami azt jelenti, hogy beraksz pénzt, nem kell neked hálózatot építeni kötelezően, hogy most jutalékokat kapjál, hanem van egy program, nekik szükségük van pénzre, ők megforgatják a pénzt, nyereségük van belőle, és szépen visszaosztanak nektek XY mennyiségű százalékot. Ez a cég is erről szól, ami az arbitrás kereskedésnek a motorja. Most mi is ez az arbitrás kereskedés? Itt fogom megmutatni egy külön-fülön inkább. Tehát úgy tudjátok elképzelni, hogy mondjuk van egy piac, ahol megveszed az almádat, és ezt az almát $1 megvetted, de $1 10 centért el tudod adni valahol máshol. Vagy lehet, hogy ugyanott. Lényeg az, hogy ez a kriptóval nagyon szépen megcsinálható. Maga azt jelenti, hogy tegyük fel a bitcoinnál, ugye vannak különféle piacok. Binance, Crypto.com, 1000 fajtát lehet felsorolni, és láthatjátok itt a pillanatnyi árfolyamot is, hogy különféle árfolyamon futnak az adott tőzsdén. Na most, és ezek a botok tulajdonképpen azt figyelik, hogy hol van a legnagyobb volatilitás. Amúgy ezek az arbitrázsos kereskedések nagyon profi botokra vannak rábízva. Annyi, hogy én ebbe beleismerültem az elmúlt hónapban különféle botoknak a használatára, illetve manuálisan is ezt végezni, rohadt nehéz amúgy, de nem lehetetlen. Ha tényleg van egy ilyen bot, ami nagyon gyorsan működik, és figyeli a piaci volatilitásokat, akkor iszonyat mennyiségű pénzeket lehet keresni. Nyilván akkor, hogyha egy nagy tőkével csinálod. A kisebb tőkékkel is lehet, csak olyankor egyrészt a tranzakciós díjak felemészthetik, másrészt tényleg nagyon gyorsnak kell lenned. És tulajdonképpen ezek a botok a Bavarsisnál már egy 3-4 éve működnek, és ugye januárban lett bejegyezve a cég, és októberben lett start, berakva ide a botok, hogy működjön ez a crowdfunding rendszer, amiről most így beszélek, hogy befolyik a pénz, és ők a pénzzel csinálják az arbitrást, és kifizetnek minket. Na most
Bocsi, kicsit lassan megy, mert most volt műtét amúgy a fogammal. Úgyhogy maga az, hogy mesterséges intelligenciaként működik a rendszer, az nagyon ugye most fel lett így dobva, hogy mesterséges intelligencia, nem minden mesterséges intelligencia, amit most így annak mondanak. Nyilván a mesterséges intelligencia az, ami fejleszti saját magát is. Itt alapvetően be vannak állítva olyan botok, amik nagyon aprólékosan figyelik a piacot. Manuálisan is vannak emberek, akik figyelik ezeket a botokat, és korrigálnak bizonyos változásokon szintén. Tehát a pénzt így termelik. Ami fontos, hogy figyelnek a befektetőkre. Nem tudom, hogy ugye új emberek is vannak itt, már régebbi emberek is. Már tapasztaltátok, hogyha valamilyen probléma van, a support az körülbelül 2-3 perc alatt válaszol nektek, és aránylag fél órán belül meg is oldja a dolgokat. Ma például ugye ma 1 éves a cég, amit inkább úgy mondanák, hogy 1 éve van bejegyezve, de magában a rendszer az ugye októbertől megy. De ma, aki befizetett például a Bitcoinba, az kapott 5% bónuszt. És voltak ezzel nyilván elakadások, meg kérték, hogy jóváírják-e, vagy nem. Körülbelül 5-10 perc alatt el lett intézve majdnem mindenkinek. Ezt a Telegram csoportban is láthatjátok. Lényeg, hogy nagyon figyelnek az emberekre, ami tök jó dolog, így más cégekhez hozzámérve, mert van, hogy írsz, és 3-4 napig kell várni, az elég kellemetlen. Tényleg nagyon gyorsan elintézik. Ami fontos, itt nem is a prezentáció alapján szeretnék menni, hanem saját szavakkal, hogy a befektetés része hogyan működik, mert mindenki arra kíváncsi. Tehát kriptovoxok vannak, ami azt jelenti, hogy megnyitom a innen indulva. Tehát a csomagok itt úgy néznek ki, hogy 0,5%-tól 2%-ig ad naponta. Ez kicsit soknak tűnik, nekem itt akadt meg a történet, ugye, hogy ilyen pénzösszegű kamatok azért a valóságban nem igazán voltak eddig, szóval lecsekkoltam, hogy az arbitrázsra lehet-e csinálni nagy összegekkel, tényleg lehet csinálni, úgyhogy egyénileg ti is csekkoljátok ezeket le, hogy mekkora pénzeket lehet. Majd megmutatom az oldalon, hogy az élő kereskedéseket hogyan ki lehet számolni, hogy mennyit keresnek vele. Lényeg az, hogy 25 dollártól lehet berakni pénzt egész csillagos égig. Az első csomag az úgy néz ki, hogy az első 14 napban napi 0,5%-ot ad a befizetett pénzedre. Tehát ez azt jelenti, hogy mondjuk 100 dollárt beraksz, akkor naponta 50 centet fogsz kapni. Ezután a második szakaszban megemelik 0,75%-ra, és az utolsó 3 napban pedig 1%-os kamatot kapsz. 180 napig él ez a forma, és utána, ha letelt ez a 180 nap, akkor visszakapod a 100 dollárodat is, ahogy a példában mondjuk említettem. Hogyha neked szükséged van a pénzre, ami szintén nagyon fontos dolog, mert hasonló üzletekben ez nem lehetséges, akkor 15 nap után úgy gondoltad, hogy oké, nekem most kell a pénz, ki tudom venni az egészet 15 nap után, és itt hagytad, neked más dolgod van. Köszi szépen, 15 napig részt vettél az üzletben. Tök jó dolog amúgy. Ez az első csomag, ugye különféle, mindenkinek nem akarok túlkálni a pénztárcájába, itt vannak, akik 30 000 dollárt raktak már be, vannak, akik 25 dollárt, teljesen mindegy, nem ez a lényeg, a matekot értsétek meg. A második csomagnál ugye 500 dollártól 5000 dollárig van a limit, itt már rögtön 1%-ot kapsz a napi befizetésedre. Tehát, hogyha mondjuk 1000 dollárod van, akkor napi 10 dollárt kapsz
jutalékként 24 óránként, és utána a 61. nap 1,25, illetve utolsó 3 hónapban 1,5%-ot kapsz. Utána az $5000 szintén megnövekszik, 1,5, 1,75, 2%, és itt a két csomagban van a reinvest lehetőség, az elsőben nincs. Ez azt jelenti, hogy a kamatos kamatálvét be tudod kapcsolni. Ugye jön a napi hozamod, hozzáadja a befektetett pénzedhez, és a következő nap pedig már arra a pénzösszegre számolja a napi 1-1,5%-ot, vagy ahol éppen tartasz az időintervallumban. Úgyhogy tök jó dolog. Visszamegyek a Prezire, mert ott a kifizetéseket még átvenném, tehát hogy $25 lehet kikérni. Én konkrétan mondjuk minden nap tesztelem ezt, minden nap körülbelül ilyen 5 perc alatt kiér a pénz. Nyilván hétvégén vannak ilyen csúszások, hivatalosan úgy van, hogy 40-48 óráig a cég kifizeti a jutalékot. Nekem ez általában eddig szinte mindig ilyen fél órán belül megvolt. Úgyhogy körülbelül a program dióhéjban ennyi. Szerintem az egyik legegyszerűbb sztori. Körülbelül 15 perc alatt el tudom mondani, hogy mi ennek a motorja. Maga a kereskedést nézzük meg. Mert van egy olyan rész, hogy trade. Itt vannak a botok, ugye? Különféle botok léteznek. Ma vagy 3 órát szórakoztam ezekkel. Nem konkrétan ezekkel, hanem magával a botokkal, a grid botokkal, a DCA botokkal, hogyan lehet ezeket Binance-en, Crypto.com-on beállítani. Lényeg, hogy itt láthatjátok, hogy mondjuk Cardano USDT páron megy, vagy Litecoin USDT, vagy BTC USDT, és ha lejjebb megyek a historyba, itt vannak a legutóbbi kereskedési pontok. Nézzünk ki egyet például, az OKEX 99099. Tehát így rá tudunk keresni szám alapján, hogy mi is történt itt valójában. Ezt amúgy a tőzsdén is nézzétek meg akár. Tehát itt, hogy a OKEX és a Bitstamp nevezetű tőzsdén volt a kereskedés, tehát ott vett 43.476 dollár értékben volt a bitcoin, amikor 2,4 bitcoint vett 19:09-kor, és eladta az OKEX-en 43.580. Tehát, hogy ez 10 másodpercre rátörtént. Ezt manuálisan, ezt lehetetlen így megcsinálni. Tehát az, hogy figyeled a volatilitást, legyen egy ekkora összeged, és át is érjen az a bitcoin, mert valószínűleg a Bitstamp, tehát a gyors is legyen az átutalás, és egyből az eladás történjen. Elég sok beállítás szükséges ehhez. De itt ki tudjátok számolni azért, hogy ekkora változónál, majdnem 2,5 bitcoinnál mekkora a haszon, és alapvetően azért elég sok trade fut itt párhuzamosan. Úgyhogy visszatérve arra, hogy a napi fél, illetve 1,5%-ot a cég elég jól ki tudja termelni. Itt az oldalon amúgy mindent le tudtok nézni. Annyi, hogy ezen végig is szeretnék menni, mert sem olyan kérdés volt eddig, ami az oldalon fent található. Maga a dióhéjban a befektetési része az tulajdonképpen ennyi. Ha valaki nem akarja ezt tovább ajánlani, csak az, hogy ő neki van egy kis pénze, meg akarja forgatni, tök jó, nem kell senkinek megmutatni, igazából ennyi volt a lényeg, de elég jól meg tudod pörgetni azzal, hogyha magát, ezt a rendszert tovább ajánlod. Ugye a cég kitalált rá egy ilyen referál szisztemet, hogy nyilván növeljék a belső tőkét, minél több emberhez eljusson ez a cég a híre, és több növeljék a belső tőkét. Ami
7, 4 és 2%-os jutalékrendszerben van. Ez azt jelenti, hogy én megmutatom Zolinak, Zoli megmutatja Robinak, Robi pedig Eszternek megmutatja. Zoli berak $1000, 7%-os jutalékon van. Az első kérdésem az volt, hogy direkt jutaléke vagy sem. Mert a direkt jutalék ki tudja fizetni a cég persze, de hosszú távon igazából akkor működik, hogyha ez nem direkt jutalék, hanem a napi nyerességből származó jutalékot fizeti ki neked. Tehát $1000 Zoli berakott, napi 1%-ot kap. Az $10. Én utána a $10-nak a 7%-át fogom megkapni. Nagyon fontos, mert már többször visszakerült ez a kérdés, hogy valaki befizetett, és nem kapta meg a 7%-ot. Nem, mert nem is kapsz egyszer pénzt, hanem azt naponta fogod kapni a napi nyeressége után lévő 7%-ot. Ami hosszú távon még sokkal jobb is amúgy. Ki lehet számolni, hogy ez mennyi. Apró pénzekről van szó itt az elején, de sok kicsi sokra nagy elvén, ezt nagyon, nagyon meg lehet tolni. És ugyanúgy, hogyha Zoli tovább ajánlotta Robinak, akkor ő is berakott $1000, a $10 után a 4%-ot kapod meg, harmadik szinten pedig a 2%-ot. Na most itt nincs megállás, mert ez akkor van a 7-4-2, hogyha te most fél 9-kor beregisztráltál, neked ez már aktív az első 3 szint. Utána, hogyha te kilokkolod, tehát van akkor a forgalmad, a csapatodnak akkor a forgalma, hogy az $50,000 elérte, akkor ezek a jutaléki szintek növekednek itt, ahogy az ábrán láthatjátok. Tehát 8-4-2 plusz a negyedik szint kilokkolódik, és onnan is fogsz már kapni. Aki épített már csapatot bármilyen szinten is, az tudja, hogy ezek hosszú távon egész jól be tudnak pörögni. Nagyjából én úgy csinálom, hogy egy céggel egy 3-6 hónapot foglalkozok, elindítok egy 20-30 embert direktbe, és utána az egész folytatódik és folyik tovább. Mindenki egyénileg úgy csinálja, hogy akarja, nekem ez bevált így az elmúlt 5 évben. Itt, ami fontos, itt a saját szavaimmal elmondtam körülbelül a jutalék dolgot. Ugye nem tudom, hogy ki mennyire mozgott itt régen ilyen MBS sztorikból kezdve egész a kriptovalutákig. Lényeg itt, hogy csak kriptovalutából megy a befizetés, és mindenkinek az USDT-t ajánlom alapvetően. Persze bitcoinnal is lehet, mert ma mondjuk 5%-ot adtak rá, de ott $150 mondjuk a minimum kifizetési összeg, valakinek ez probléma, és kisebb pár $100 befizetéseknél az USDT a legjobb. Hogy hogyan tudsz USDT-t szerezni, ugye az alapoktól kezdve a dollárnak a tükörképe kriptóban, tehát a dollár árfolyamában megy. A jelenlegi folyamat az úgy néz ki, hogy többféle vonal van. Én úgy szoktam használni, hogy a Revolutot használom. Van egy kereskedelmi folyószámlád, a forintot átrakod Revolutra, a Revoluton átváltott hétköznap, már hétvégén drágább, átváltod euróra, majdnem középárfolyamon az eurót beküldöd SEPA utalással, akár a Binance-re, a Crypto.com-ra, vagy bármilyen centralizált tőzsdére, ott veszel USDT-t, tehát váltasz USDT-t, és ott pedig szigorúan a TRC20-as hálózaton, mert az ERC20-on drágább lesz állva, meg a kikérés is necces ott, mert tranzakciós díjat számolnak fel. Tehát a TRC20-on beutalod a pénzt, blokkláncon fut az egész rendszer. Tehát úgy van, nem úgy van, hogy valaki megérkezett a pénz, és akkor ott elkezdik a weboldalon neked jóváírni. Az egész blokkláncon megy, amint megérkezett, neked megjelenik a weboldalon a pénz, és már tudod berakni a CryptoBoxokba, ahogy előbb mutattam, hogy melyik formában szeretnéd kamatoztatni a pénzt. Fél 9 van, beérkezett a pénz 9-kor tegyük föl, és aktiváltad a CryptoBoxot, akkor mindig 24 órára rá
kapod meg a napi kamatokat. Tehát amikor aktiváltad, akkor minden este 9-kor fogják neked jóváírni azt a 1%-ot, vagy 1,5%-ot, ahhoz mérve van, mekkora pénzt raktál be. Szóval itt igazából azt a példa van, amit mondtam, csak másféle formában. Ugye a dokumentumok, térjünk rá a weboldalra. Tehát így néz ki magában a weboldal, nem vagyok benne a fiókba, itt láthattok mindent. A Referral Hub, itt minden olyan információt megtaláltok, ami a tovább ajánlással kapcsolatos. Ezt kérlek, görgessétek is végig. Itt vannak különféle kontaktok is, akiktől lehet kérdezni. Először tőlünk kérdezzetek, vagy a Telegram csoportba kérdezzetek, de vannak itt hivatalos szervek is, akikről lehet kérdezni e-mailbe, vagy szintén nekik is van amúgy Telegram fiókjuk. A Learning Hub-ba tanulhatsz egy picit, hogy mi az a arbitrázs, mik a kriptovaluták, itt vannak különféle cikkek, ezeket frissítik mindig. A Bonus Hub részében ezt időnként frissítik, azt jelenti, hogy kaphatsz plusz pénzt, hogyha te hirdeted a céget valamilyen formában, akár van Instagramod, TikTokod, vagy bármi, akkor tudsz plusz pénzeket keresni nézettség alapon is. Ezt látod, sokan még nem tudják, de lehet ilyen formában is pénzt keresni. Ezt itt olvassátok el ezekben a cikkekben. A showroomba is ez van leírva. Tulajdonképpen ugye irodák folyamatosan nyílnak. Az elmúlt 3 hónapban, amióta aktívan elindult a cég, Spanyolországban, már Oroszországban, holnap után lesz amúgy a kínai nagy konferencia is, úgyhogy szerintem februárra ott is meg fog nyílni az iroda. Magyarországon már volt, tehát hogy már intézzük az ügyet, néztünk már helyeket. Nekem személy szerint még nem volt erre időm, de van egy kollégám, aki ezt csinálja. Én úgy gondolom, hogy februárra ez is meg lesz már, illetve kérlek, ezeket olvassátok itt végig mindenképpen. Ja, bocs, ha nem tudtuk angolul, akkor itt vannak a nyelvek már feltöltve. Tehát tudjátok, milyen azért ez a magyar fordítás, de a lényeg az, hogy meg lehet érteni. Tehát itt le tudtok mindent nézni magyarul is már, tehát annak is meg tudjátok mutatni, aki nem beszél angolul. Nekem az angol az most jobban passzol. Az Ambassador program az azt jelenti, átrakom, hogyha potenciált látsz hosszú távon úgy, hogy foglalkozol az üzlettel, és meg akarod mutatni, terjeszteni akarod, offline, akár online, akár ilyen formában, akár bármi, akkor el tudsz jutni egy olyan szintre, hogy neked fix havi fizetést is ad a cég. Itt meg tudjátok nézni, hogy ez hogyan működik, hogy tudjátok elérni. A Reserve Hub, ez volt az elején, hogy a dokumentumok, amiket meg tudtok nézni, hogy hol van bejegyezve a cég, itt vannak a számok, tulajdonképpen, hogy Ausztráliában mondtam, ezt be tudjátok írni, van egy ausztrál oldal, ahol ezt le tudjátok csekkolni, akinek ez fontos. A cégnek a tőkéje itt van, milyen összegekben van a tőke, tehát hogy bitcoin hány százalék, litecoin, itt láthatjátok, hogy azért a USDT-vel fizetnek be legtöbben, és ugye nem utolsó sorban pedig az audit. Tehát az audit része, igen, itt van. Havonta jön ki audit, azt hiszem a január 1-i van fönt. Le tudjátok csekkolni a adatokat, hogy a tárcákon mennyi pénz van. Van erre egy program, ezt olvassátok végig, hogy hogyan tudjátok megcsinálni. Itt is vannak dokumentumok. Tehát, hogyha magyarra fordítjátok és végigmentek ezen az oldalon, akkor nagyjából szerintem majdnem minden kérdésre választ tudtak találni, de nyugodtan kérdezzetek amúgy a Telegramban is.
a jobb, ez a frequently asked questions, a leggyakrabban feltett kérdésekbe is valószínűleg megtaláljátok ami felmerült nektek kérdés, válaszok. Itt ezen végig tudtok menni, szerintem tök jó. Hogyha felmerül újabb kérdés, akkor csak szóljatok, feltöltjük ide az oldalra, és az is itt lesz. Úgyhogy dióhéjban, ugye itt vannak a tőzsdék, hogy melyikkel vannak összekötve a botok. Ugye API kulcsok alapján vannak összekötve. Gondolom ezeket a tőzsdéket ismeritek, hogyha a kriptovalutában valamennyire otthon vagytok már. És hát különféle cikkeket is írogatnak már rólunk. Magyarországon, tehát ha úgy vesszük, egy szűk 3 hónapja pörög ez a sztori. Tehát nagyon az elején vagyunk még. Körülbelül 300-400 emberről van szó, nem többről. Tehát a felfutás az szerintem a 2024-es év lesz. 25-ben fog beteljesedni az egész. Úgyhogy akinek ez mond valamit, hogy nagyon az elején vagyunk valaminek, és be lehet ezt pörgetni, azt most kell bepörgetni, és aki szerintem most ebben részt vesz, az nagyon jól fog járni. Persze nem vagyok befektetési tanácsadó, mindenki a saját pénzére saját maga felelős, de ezeket az apró információkat azért szerintem érdemes tudni. Úgyhogy összességében én ennyit szerettem volna mondani. Ha bárkinek bármi kérdése van, akkor menjünk végig rajta. Hallatok amúgy, mikrofonon is nyugodtan beszélhettek. Halló, akkor kezdem én. Szia! Szia Mátyás, nekünk volt egy ilyen kis előzetes, egy ilyen kis csoporttalálkozónk ezelőtt a Zoom meeting előtt, és ott felmerült, hogy az akkor, amikor kamatos kamat beállítás van, hogy a legvégén, ugye a program végén mondtad, hogy ugye az alaptőkét is visszaadja a cég. Igen. Ez a kamatos kamatnál is igaz, vagy ott nyilván nem? Tehát amikor Szerintem. kamatos kamat, ugye hozzá, ugye tegyük föl, van $1000, jön egy 10-es, Uh-huh. 1010 hozzá megy. Csinálod ezt egy hónapig, akkor $1300 lesz bent. Te kikapcsolod egy hónap után, akkor az $1300 az bent lesz, és akkor fogod visszakapni, hogyha 180 nap letelt. De ha Uh-huh. kikapcsoltad, akkor már ugye az $1300 kapod a napi kamatot, de mivel kikapcsoltad, azokat a pénzeket te már nyugodtan kiveheted. Így van, oké, ezt beszéltük, és én ezt át is adtam a többieknek. Tételezzük fel, hogy most mindegy 5000 vagy $1000 programról beszélünk. Uh-huh. Ami a lényeg, hogyha az első naptól az utolsó napig én kamatos kamatra állítom be. A program végén, legyen az fél év vagy egy év, Uh-huh. akkor is az alaptőkét egyben a program végén visszaadja a cég. Így van, igen. Vagy pedig, ahogy az előbb mondtad, hogy tételezzük fel, hogy most csak az egyszerűség kedvéért fél évig én beállítom kamatos kamatra, utána pedig azt mondom, hogy kérem napi kifizetésre, akkor végigmegy a program a napi kifizetéssel, ugye fél év után, Uh-huh. a föltőkésített rész után, és a program végén az addig összegyűlt, most hívjuk $18,000 az egyszerűség kedvéért, Igen. a legvégén azt a $18,000 egyben kifizeti a program végén a cég. Így, ahogy mondod. Tehát Oké. amikor lejárt a sztori, akkor azt egyben kifizeti Mhm. neked a cég. Jó, oké. Nem az én kérdésem lett volna, mert én ezt eddig is így gondoltam, Aha. csak hallott, vagy érzékelem, hogy nem nagyon akart megszólalni az, aki meg szerette volna kérdezni, de akkor Aha. biztatok Semmi mindenkit, hogy gondom, hogy nagyon sokan vannak, hogy akik, tehát hogy a Telegram csoport is tényleg arra jó, hogy valaki írásban pörgeti ezt az egészet. Mai világban amúgy már elég kevés ilyen webkonferenciák vannak. Én úgy látom, hogy full írásba pötyögünk, és nyilván, hogyha egyszer-kétszer így felhívjuk egymást, tök jó, de az információt így tudjuk pörgetni. oké. Szóval úgy, ahogy mondtad, így van, amikor felszabadul a 180 nap, akkor a teljes tőkét ki tudod pörgetni.
Oké, amit beszéltünk, avval meg keresni foglak, meg stb., de én átadnám a szót akkor a többieknek, aki úgy gondolja, hogy még van, hogy szívesen kérdezne. Köszi. Oké, rendben, szívesen, nincs mit. Ma szembesültem vele, hogy csak egyszer lehet a beginner box, többet nem. Onnan kivettem, csak meg akartam nézni, mi történik. Például megkérdezi, hogy a teljes összeget kiveszem el, vagy csak egy részét. Azonnal kirakta a Bavarzis walletre, és azóta nem tudok betenni újból oda. Ö, Zoli, itt vagy amúgy? Igen, itt vagyok, sziasztok. Ja. Igen, ez történt ma, tehát ki akartam csak próbálni, csak meg akartam nézni, mert ismerkedem még a felülettel, Aha. és nekem kevesebb, mint $100 van bent, tehát tényleg Aha. apró pénz, de Aha, persze, nincs ezzel ezzel gond. is megpróbáltam, hogy mit tudok kezdeni, és tehát nem tudok újból nyitni egy ilyen beginner boxot, nem tudok még egyet nyitni, azóta sem. Azt megkérdeztem, hogy mikor raktad be ezt a pénzt, és lehetséges, hogy rámentél arra a gombra, hogy early withdrawal, tehát hogy ki akarod venni a teljes tőkét. Igen, arra kattintottam rá. Tehát azt néztem meg, hogy az csinál-e valamit. Megkérdeze, konfirmálás, bármi, de abban a pillanatban ki is utalta tehát így vissza az Ethereum walletbe. Értem. Mhm. De azóta meg nem tudok újat nyitni. És Tehát csak utána nem engedett új. Aha. Akkor én azt javaslom, hogy írjál a supportnak, és ők ezt meg fogják oldani. Tehát ez az, amit mondtam, hogy ha valaki úgy gondolja, hogy oké, nekem most kell a pénz, rámentél arra a gombra, látod, egyből kidobta a walletre, azt a pénzt teljes mértékben ki tudod küldeni, ahonnan beküldted. de én nem akartam, csak megnéztem, hogy mit csinál, tehát itt tanulni, vagy hogy is mondjam, tehát Ja, érdekelt értem. volna, Aha. de abban a pillanatban ki is rakta a pénzt, de ez nagyon király, mind szuper, csak mostantól ott van a pénz, és nem kamatozik, tehát most kiutalhatom magamnak, vagy teszek Aha. hozzá még 400-at, és akkor nyithatom a következő boxot, de ugyanúgy beginner boxot többet nem tudok nyitni. Aha. Ezt esetleg meg tudjuk kérdezni a supporttal, hogyha akarsz egy ilyen beginner boxot megint nyitni, hogy ők ezt fel tudják oldani, vagy sem. De szerintem ez konkrétan megint egy olyan példa, hogy lehet, hogy beakadt valami, és ha írjuk a supportnak, hogy te ezt szeretnéd, igazából szerintem Megkérdeztem. semmiből Be nem kell lesz venni egy reakció. 500-es csomagot. Megkérdeztem, és azt írta az Ethan, azt írta, hogy the beginner CryptoBox is available for activation only once. Tehát csak egyszer lehet. Aha. Jó, oké. Hát akkor ezt is tudjuk, hogy ezt, hogyha rámentél arra, hogy early vagy kikérés, akkor utána olyan boxot nem tudsz még egyszer aktiválni. Tehát most följebb lehet lépni akkor egy szintet, tehát a következő most már csak az $500 box lehet. Igen. Aha. A pre-intermediate, na most az is megvan, onnan is kiveszed egyszer, akkor utána már csak az fölött. És akkor így tulajdonképpen mész följebb, tehát így kisebb pénzeket nem tudsz nyitni újból. Ez Jó, furcsa. ezt megkérdezem majd tőlük, hogy a pre-intermediate-nél is így van esetleg, vagy a fölötte lévő intermediate-nél, és hogyha kikéred, akkor nem tudsz esetleg újra aktiválni. Jó, Aha. oké. És még egy kérdésem lenne itt. Tehát most nekem van a walletbe USDT-m, TRX, Tronból utalva, Aha. illetve van Ethereum-om. Na most a balance-ot azt egybeírja ki nekem, hogy mennyi USD-m van. De amikor boxot nyitok, akkor külön kell a... Igen, mert az külön választja az RC20 és a TRC20-as USDT-t, viszont egybeírja. Sőt, még a Bitcoint, meg a Litecoint, meg a Ethereumot is egybeírja a balanszba amúgy. Csak ott külön vannak aztán rakva, hogy ha neked a TRC20 van, vagy RC20, utána azokat látod így külön. Hát az a helyzet, hogyha neked RC20-as USDT van, akkor az csak $150 tudod kikérni. Ugye Aha, ezt mondtam, hogy a TRC20, ez $25 folyamatosan naponta ki tudod utalni a számládra. igen. Szóval a Bitcoin, meg bármi más, ott nagyobb tranzakciós díjak vannak. Az RC20-nál meg van a legnagyobb tranzakciós díja, amúgy, mert egy Ethereum hálózat. Alapvetően, ha ismered a Binance-t vagy a CryptoComot, és csak Ethereumot akarsz küldeni valahova,
az ilyen 20-25 dollár. Igen, igen, Tehát, azért utaltam a Tronon keresztül, mert ott csak $1 volt. így van, a Trónnak meg a TRC20-as hálózat a legolcsóbb hálózat alapvetően, $1 kerül, még a Binance, a BSC hálózat szintén, ami olcsó, de az Ethereumot ugye nekik ez nem érné meg, hogy $25 kiutalnak neked, miközben $20 tranzakciós díjuk van, végülis ez logikus így, úgyhogy hát én mindenkinek ezt a TRC20-at ajánlom. Ha meg ott beragadt neked ilyen RC20-as USDT, akkor esetleg azt tudod csinálni, hogy beutalsz dollárt RC20-ra, és ha $150 van ott, akkor azt már ki tudod küldeni. Akkor kiutalod, és nincs tranzakciós költség. Értem. Így van, igen. És nem lehet itt belül swapolni? Tehát nem lehet belül itt a walletek között átváltani? Későbbiek folyamában valószínűleg lehet. Sőt, Aha. a 2024 második felében van arról szó, hogy egyfajta exchange felület lesz az oldalon, ami azt jelenti, hogy lehet, hogy lesz a cégnek egy saját coinja is amúgy, de erről még nem akarok úgy kijelentéseket tenni, csak vannak erről szó, hogy ilyen átváltások lesznek majd a belső webirodában is. Tehát lehetőség lesz rá. Aha. Oké, köszi. Ö, Nekem lenne még egy gyors kérdésem, mert lehet, hogy lejár az idő. A következő, hogy ha van mondjuk $1500, akkor én külön tudok programokat indítani, tehát háromszor $500 programot, és ott külön be tudom állítani, hogy az egyiknél mondjuk legyen kamatos kamatozás, a másiknál ne, vagy tudok külön-külön variálni velük? Külön-külön variálni tudtommal nem, hanem hozzá tudod adni az adott boxodhoz. Tehát mondjuk, ha intermediate vagy, és van egy $6000 boxod, akkor be tudod küldeni egy $1000, és akkor az $7000 lesz. Tehát így hozzá tudod tölteni. Ha másik a csomag, akkor el tudsz indítani egy pre-intermediate-et mondjuk, de minek indítanál el egy kisebb kamatozású sztorit, hogyha De esetleg... várjál, direkt mondtam, tehát azért mondom, hogy $1500 van, ugye, $500 programok vannak. Most én programnak hívom inkább, mint csomagnak, azt nagyon nem Ja, szimpatikus. igen. Inkább a program szerintem jobban hangzik. Tehát $500 programokat indítok, de akkor én azt csak egybe tudom elindítani, vagy tudom mindig úgymond upgrade-elni, hogy az összeg Tudom. nagyobb legyen. Várjál, vagy pedig tudom indítani $500 programonként külön. Na ez a lényeg kérdésbe. Én úgy szoktam, hogy hozzáadom. Tehát külön programként nem indítottam magát a csomagrészt. Hát de érted, mert hogy a 500-tól 5000-ig gyakorlatilag ugyanazok a szabályok vonatkoznak rá. Igen. Aha. Csak az nem mindegy, hogyha most te azt mondom, hogy biztonságra vagy egyéb dologra törekszel, vagy most részletkérdés, hogy miért, de azt mondja, hogy egy $500 programot indítasz mondjuk simán, egy másik $500 vagy 2 darab $500, meg azt mondod, hogy elindítasz kamatos kamatozással. Tehát a kérdés az, hogy lehetséges-e. Ja, értem. Aha. Tehát, hogy így Bocsánat, variálni. hogy itt beleszólok, azt úgy nem lehetne, hogyha az egyik, mint a Ethereumban van, a másik Bitcoinban, a harmadik Litecoinban, akkor az nem 3 külön box lenne? De abban a formában működhet. Viszont ezt megkérdezem neked, és szerintem estére még választ adok Ja, nem kell, most ez annyira nem sürgős. Tehát elég az hónap után mindegy. Lágos a részünkről most. De alapvetően igen, tehát hogy működhet ez a forma így. De konkrét választ adok majd neked, hogyha Jó, válaszolnak. jó, köszi. Oké. Bocsánat, szólhatok? Persze, nyugodtan, szia. Hello. Az előző kérdés mögött az is van egyébként, hogyha nem kamatos kamattal indítasz, akkor ugye a kamatokat naponta ki tudod venni. A kamatos kamatnál meg ott megvan a 120 nap, meg a 180 napos korlát. Így van, igen. Tehát, hogyha nekem bizonytalan, hogy menet közben is kell 120 napon belül pénz,
akkor nem a kamatos kamattal indítom, hanem a másik variációval. Igen. Ja. De azt ki be tudod kapcsolni a kamatos kamat részét. Tehát ha be van kapcsolva, akkor hozzáadja, és akkor azt nem tudod kivenni. De ha kikapcsolod, akkor utána az a külső, úgymond walletedbe megy, amint eléri a $25, akkor azt egy gombnyomással 5 perc alatt a számládon van a pénz. Jó, na akkor egy kicsit visszatérve az előző kérdésre, tehát jól értettem én azt, hogy mondjuk 180 napig neked megy kamatos kamattal a program, mindegy, valamelyik két csomagból, és akkor 180 nap után kamatos kamattal lesz egy X összeg, azt én át tudom állítani kamatos kamat nélküli verzióra, és ezzel az összeggel megy tovább kamatos kamat nélkül? Hát ha lejárt a 180 nap, akkor neked ez a csomag tulajdonképpen lejárt, és ott van az a pénz, amivel azt kezdesz, amit akarsz. Tehát Nem, akkor mondjuk 90 nap után, Igen. vagy 30 nap után, tehát engedem kamatos kamattal 30-60-90 napig, igen. ekkor nyilván egy induló mondjuk 5000 vagy $1000 lesz valamennyi, és akkor utána átállítom nem kamatos kamatra, akkor ezzel az addig elért tőkésített összeg lesz kamatos kamat nélkül tovább, ugye? Úgy, ahogy mondod, igen. Szuper. Igen. Jó. Mátyás, nem tudom, látod-e, azt hiszem a Telegramon jelent meg ez a Bavarsis kalkuláció című Excel táblázat. Lehetséges. Ismered, nem? Na mindegy. Igen, van egy ilyen kalkulátorunk. Aha, igen. Igen. Csak azért, mert ott mondtad, hogy kvázi hihetetlen hozamok. Hát most Igen. itt az intermediate boxban egy $5000 induló összeg, ez alapján 365 nap múlva 3.448.486,8 hoz. Ez durva szám, igen. De viszont nagyon... 180 napba gondolkodunk még, és 180 nap után még nem tudjuk, hogy tehát 180 napos programok vannak, és igen, ez a kérdés bennem is felmerült már. De mondom egyébként, akkor az $91,000 tart 180 napnál. Igen. Az igen. $5,000 kamatos kamat. Igen. Elég durva számok így. Durva. És még egy észrevételem van, ugye ott a weboldalon lehet kalkuláltatni hozamokat. Úgy látom, hogy az a kalkulátor nem a kamatos kamattal számol egyik boxnál sem. Igen, ott az Excelbe ezt lehet, nyilván valaki, nem tudom, ki dobta össze ezt az Excel-t, ez egy egyszerű Jó, egyébként úgy néz ki, amúgy. jól működik. Nyilván be lehet állítani, hogy kamatos kamaton számoljon, vagy kamatos kamat nélkül. Tény, hogy brutál összegek jönnek ki, tehát most az én szponzorom például 3-4 bitcoinnal dobálózik meg 20-30 Ethereummal, tehát el tudjátok képzelni, hogy azért ők is mennyit keresnek. Nem is Magyarországról vannak amúgy, de ez teljesen mindegy. Szóval, ja, elég durva számok vannak. Én mindenkinek ajánlom, hogy szedjen ki belőle is pénzt, tehát ne az, hogy mindent forgat vissza, hanem minden programnál az alap sztori az én véleményem szerint, hogy a befektetett pénzedet minél hamarabb kiszeded. Bármiről is van szó, hogyha neked még az állampapírokról is, vagy bármiről, nekem ez az alap sztorim, hogy ne legyünk annyira kabzsik, a befektetett pénzedet pörgest ki, és utána neked már minden ajándék, és ha diversifikálsz, több ilyen programot indítasz el, meg tudsz élni ilyen dolgokból. Nyilván attól függ, milyen céljaid vannak az életben, de ez már megint más kérdés. Sziasztok, Gábor vagyok. Lenne két észrevételem. Szia, igen. Szia. Az egyik, én Zolinak mondtam, a Varga Zolinak mondtam, hogy jelen pillanatban a külső csoportba, ez az a külföldi oldalon lévő csoportba most rakott be valaki 17,99 bitcoint. Igen. Szóval az pedig $860,000. Ja. Szóval körülbelül ennyi, illetve a másik, azt még csak halkan mondom, hogy ugye felmerült egy olyan kérdés, hogy az 500-as dobozokat hogyan lehet elindítani. Hát egyszerűen indítasz egyet,
és ezt halkan mondom, elvileg nem szabálytalan, indítasz egy másikat ugyanazon a néven, csak más IP-ről, más telefonszámról. Indítasz egy harmadikat, és így tovább, és kihasználod az összes dobozt. Mert én úgy tudom, hogy csak egyszerre egy dobozt lehet nyitni, azaz egy 500-ast, egy 25-öst, és ugye abba lehet belepakolni, a 25-ösbe nem, de az 500-asba bele lehet pakolni már, és így lehet talán, csúnya szó, használók, ne is értsétek félre, kijátszani a dolgot. Értelek, aha. Aha, Na. jó, köszi, hogy ezt megmondtad így, ja. Szóval, Oké. De, tehát bocsánat, hogy csak nem vágok közbe, csak inkább hozzászólnék. Nem kijátszásra akartunk mi menni, vagy gondolkodunk abban, hanem csak abban, hogy van $1500, hogy akkor hogy azt mondom, hogy akár a biztonságra, vagy bármire törekedve, teljesen mindegy, hogy azt mondom, hogy indítok egy 500-as programot úgy, hogy nem kamatos kamatozással, tehát én úgy hívom, hogy napi kifizetésű programot indítok vele, de úgy döntök, hogy egy $500 megkockáztatok, hogy gyakorlatilag ebből a fél éves programban akkor én végigfuttatom kamatos kamattal, és akkor azt ott hagyom, és hadd menjen. Tehát, hogy lehetőség van gyakorlatilag arra, hogy egy-egy ilyen program, és ugye itt számszakilag van megkötve, 500-asonként lehessen akár többet indítani egy ügyfél szempontjából. Egyébként, ha nem lehet, akkor Mátyás, én annyit javasolnék, hogy javasoljuk nekik, hogy engedjék, mert igazából miért ne? Tehát a miért ne kategória. Persze, igen. Jó, utána járok ennek. És még egy gondolat, én a programoknak a leírásánál ugye úgy láttam, hogy az $500 program az fél éves, az igaz, de az $5000 ott 365 napot mond. Tehát ott nem fél évet. Igen, de 180 nap után már ki lehet venni. Az egy dolog. Tehát, Lehet, hogy arra gondolt a Mátyás. a tőkéhez, igen, különböző futamidők vannak hozzárendelve, hogy a tőkénél az alaptőkédet mikor tudod úgymond likviddá tenni. 180 nap. Ott igen, de az $500-nál... Látom, mire gondolsz, igen, 180, aha. Igen, tehát ez egy egyéves projekt, az 5000-es. Az egy egyéves projekt, viszont ha átmész az $500-ra, vagy bocsánat, igen, $500-ra, ott pedig 120 nap, tehát nem 180 nap, aha. 180 nap a program, de várjál, a tőkéthez, hogy hívják, hogy tudsz hozzájutni? 120. naptól, így van, igen. Jó, ennyi, csak a meglátás. Igen. Ezért mondom, hogy persze, nézzétek át az oldalakat, hogy van, meg hogy melyik formában tudtok hogyan elindulni. Ja, ezt pedig megkérdezem neked majd, amit beszéltünk így. Oké. Lehet, hogy egyértelmű, csak akkor mégis, tehát a Csaba arra gondolt, hogy egy időben indítok több ilyen $500 csomagot. Aha. Tehát nem úgy, mint az előző Zoltán mondta, hogy lejárt, vagy kivettem a pénzt, és utána akarok indítani, hanem most egy időben indul megosztva. csak ez nem engedi jelenleg a rendszer. Kipróbáltad? Igen, meg hát el is van mondva, ez külföldi oldalakon el is van írva, hogy egyszerre csak egy megy. És mindegy, hogy 500-asról beszélgetünk, vagy 5000-esről, vagy 3000-esről, az ugyanabban a dobozba, amelyik dobozba belefér, ugye 500-tól 4999-ig, az egy doboz, abból csak egyet tudsz indítani, és amit Mátyás mondott, hogy oda hozzá tudod pakolni, de nem enged még egyet elindítani. Na erre mondtam azt, hogy ha nem engedi, csak így tudod megcsinálni, hogy csinálsz 2-3-at. Igen, akkor más lesz a befektető. Jó, butaság egyébként más pénznemmel csinálod, tehát hogy Ethereumot küldesz mondjuk be, vagy az jó ötlet. Tehát szerintem, hogyha más pénznemet csinálsz, és egy bitcoinos történeted is van, jó, megkérdezem ezt majd, és akkor választ kapunk rá. Ez fontos lenne, oké. Jó, oké. Srácok, az lenne még az a kérdésem, hogy mindegy, hogy milyen, tehát itt, hogyha a kalkulátort nézem, akkor mindegy, hogy milyen kriptovalutával indítod a boxot. Tehát a bitcoin vagy mindegy, bármi, ugyanaz a haszon lesz rajta, nem? Persze, igen, mindegy. Csak hát azt neked kiutaláskor fog számítani az, hogy mennyit fogsz kapni értéket. Igen. Hát úgymond tök mindegy, hát annyiban nem tök mindegy, hogy mondjuk a Litecoinba küldesz be, és 100, vagy amikor kikérsz,
vagy visszaforgatsz, és a Litecoinnak az árfolyama mondjuk mínusz 50% lesz, tehát csak árfolyam ingadozástól függesz, ami az USDT-nél nincs. Valaki mondjuk full DC-ázik bitcoinnal, mert azt gondolja, most indul a Bika piac, a bitcoin majd all-time high lesz idén, és szépen BTC-be kéri ki naponta, vagy forgatja vissza. Tehát az csak az árfolyamtól függ, ezt úgymond, de a belső, az, hogy 0,5%-tól 1,5%-ig, az minden boxra ugyanaz. És itt is tudsz azzal játszani, hogyha te megvetted 43 000-ére a bitcoin, és holnap fölmegy, mit tudom, 50 000-re, akkor kiveszed holnap, akkor azzal te nyertél 7000 dollárt. Így van, én folyamat játszok ilyennel, csak nem itt beküldve, meg ja, persze, hogy csinálhatsz ilyeneket, igen. Most itt volt ez a nagy ETF dolog, totál ez volt, hogy felpumpálták, és most lemegy. Valószínűleg szerintem most szépen megyünk vissza, de nem vagyok, még nincs kristálygömböm, csak vannak különféle adatok, amik alapján Bika piacban vagyunk már, tehát szépen hosszú távon fölfele fog menni a bitcoin, de minden Bika piac úgy indul, hogy hatalmas volatilitások lesznek. Tehát az egyik nap lehet, hogy 10%-ot be fog esni a bitcoin, aztán 2 nap után megy 15-öt föl, és ezeknél a volatilitásoknál amúgy lehet ilyen botokkal is a legnagyobbat keresni, mert hogyha hirtelen kiugrik egy diagram, és ott a piacon láthatjátok a bitcoin árfolyamát, mert visszamegyek ide. Tehát itt a bitcoinnál, hogyha egyszer el tudjátok kapni azt, hogy hirtelen szakad a piac, vagy felfele megy, teljesen mindegy, akkor itt a piacok között hatalmas különbségek tudnak lenni. Nem csak ilyen $100 vagy $50, hanem megindul a piac, zuhan, akkor lehet, hogy a Binance-en sokkal hamarabb bezuhan, mint mondjuk a Krakenen. És ilyenkor, ha be vannak állítva különféle ilyen arbitrás botok, akkor jó nagyot lehet szakítani vele. De ez már ilyen professional szint, nagyon manuálisan ezt valaki tudja manuálisan is csinálni, de az olyan, hogy 0-24-ben ül a gép előtt, folyik az izzadság, és pötyög ezerrel, hogy úristen, és nézi a diagramokat, hogy most mi lesz. Vissza a Red Bullt, és vereszíve, mint az állat. Igen. Ja. Úgyhogy, ja. Na jó, hát ha ennyi volt, akkor Köszi. bármi kérdésetek van, Telegramban kérdezzetek. Szerintem, hogy holnapra is lesz majd. Nyugodtan kérdezzünk, megnézzünk, utána járunk, ennek utána járok még, amit beszéltünk, Jó. és akkor sok sikert mindenkinek, meg Mi találkozunk. meg majd jövünk a kis teammel, tudod? Jó, oké, beszélünk majd akkor. Oké. Köszi, jó Rendben. éjszakát! Sziasztok, jó éjszakát! Sziasztok! Hello.